Na, üdvözlök mindenkit a mai videóban, ami egy kicsit rendhagyó lesz, ugyanis még ilyen teszt videó nem volt a csatornán. Ebbe is bele fogunk kezdeni. A mai videóban egy Xiaomi Redmi Note 11 Pro 5G telefont fogunk tesztelni, amit amihez nemrégiben jutottam igazából hozzá. Csak pozitív véleményem van róla, de ezt majd a videóban is látni fogjátok. Igazából lesz úgymond ilyen unboxing videó, hogy kicsomagoljuk, hogy néz ki belőle, lesznek tesztek, akár játékon belül, beállításokat meg fogom mutatni, és igazából minden olyan hasznos beállítás, kamerát is, ami egy telefon kiválasztásánál úgymond fontos lehet. Nos, alapjáraton, amikor megkapjuk a dobozt, akkor eredetileg kapunk egy ilyen minimalista kis dobozt igazából. Az én telefonomhoz úgy jutottam hozzá, mert Magyarországon nem lehetett kapni, amikor ezt meg szerettem volna vásárolni, hogy egész egyszerűen egy portugál ismerősünk van kint, akik telefonnal foglalkoznak, és igazából tőle neki segítségével tudtuk behozni, és gondoltam volna, hogy mennyi lesz, 150 000 vagy még több, de ennek ellenére nagyon olcsón be tudtuk szerezni egy itthoni Note 10 áráért, tehát egyel úgymond visszalévő generációból. Közben, hogyha nyitjuk ki, ugye én természetesen már kinyitottam ezt a dobozot, csak úgy nagyjából próbáltam visszarakni, ahogy eredetileg volt igazából. Tehát kapunk alapból egy ilyen kis műanyag papírt hozzá, ami jó tulajdonságait leírja, mert negatívat én még nem nagyon vettem észre egyáltalán igazából, nem. Tehát ott írja a 67 wattos töltőt, mert konkrétan egy 67 wattos töltője van, amit úgy kell elképzelni, hogyha 9%-on van például a telefonod, felrakod tölteni, és körülbelül egy 20-30 perc után 90%-on fel lesz töltve, tehát brutális teljesítményű töltőről van szó, és az a jó az egészben, hogy ez nem 400 millió forintért van, hanem tényleg egy 100-150 000 forintért, még legrosszabb helyeken is meg lehet szerezni ezt a telefont. Amazonnál is néztem, hogy körülbelül egy ilyen 110-re jön ki, 120-30 000 forintra a maximum, hogyha onnan rendeljük meg, de én ebbe a telefonba egyáltalán nem csalódok, nem is fogok valószínűleg, mert egyszerűen nem lehet. Tehát olyan modern, olyan brutálisan jó, hogy egyszerűen nincsenek rá szavak. Valamint még kapunk hozzá, ugye majd a dobozba látjátok még, ugye, tehát a töltőt tartalmazza, kapunk ezt a kis felületet igazából, vagy valamit, hogy milyen fajta jó tulajdonságai vannak, kapunk hozzá egy kis tűt, amit már mutattam, igazából ugye ez majd a SIM kártyának, illetve a tárhely, tehát az SD kártyáknak a kibevételéhez lesz ugye jó, ugye a telefon oldalába vagy tetejébe. A nagyon jó igazából az itt közben a beállításokat végigmutatom nektek, hogy iszonyat modern például a Wi-Fi-e, ugyanis QR kóddal például be tudja olvasni az egészet, ez nekem nagyon tetszett és nagyon modern volt, tényleg rengeteg fajta beállítása van, iszonyat modern, tehát ezt valószínűleg sokszor el fogom mondani, de például, hogyha lehúzzuk a kijelzőt, akkor egész egyszerűen egy ilyen iPhone stílusú felületet kapunk, tehát hogy törekedtek itt a modernségre. Hát igazából ez a telefon, utána olvastam, hogy ilyen január környékén volt így, hogy ez majd király, mindenki jön, de a végén, ha jól tudom, február környéki jött ki, 2022. február 20-valahányadikán, de nem szeretnék hülyeséget mondani, tehát ez a telefon még nagyon friss, tehát még egy éves sincsen igazából, úgy összességében, hogy kijött volna, tehát ez egy nagyon modern telefonnak számít, én ennek is mondom. Igazából itt még van ilyen Always On Display funkció, amivel ki lehet rakni különfajta órákat, igazából idézeteket például, tehát rengeteg fajta dizájn van, háttérválasztás szempontjából, és nem az van, hogy fölkínál 4 darab hátteret, hanem egész egyszerűen bevisz konkrétan minket egy sztorba, amit is csináltak, ahol rengeteg, több ezer háttér van, ami közül választhatunk, van 3D-s, van sima egy kép, van, ami mozog, van, mit tudom, tehát bármilyen fajták, lehet például csengőhangokat letölteni, de erre is ugye rengeteg fajta áruház van a Play áruházban, mindenfajta dolgot le lehet, tehát ezen is igazából nem tudok mit hozzáfűzni, ez is brutál jó. Itt még a megjelenítés szempontjában a sötét módot használom, mert nem akarom, hogy a szememet szétcsessze igazából a kijelző, és a frissítési ráta szempontjából, ami brutál jó, nagyon tetszett, hogy nem egy 60 Hz-es kijelzőt kapunk, egy 120 Hz-es kijelzőt, és olyan folyékony az egész kijelző, hogy egyszerűen brutális. Betűtípus szempontjából is nagyon jókat lehet beállítani, igazából itt gyorsan láttátok, csak aztán
tekertem igazából, hát csengőhakunknál igazából nem tudok mit hozzáfűzni, rengeteg fajta dolgot lehet itt is beállítani. Értesítéseknél be lehet például állítani, hogy a kezdőképernyőn miközben csinálunk valamit, illetve hogyha üresen áll a telefonunk úgymond a lobbyba, vagy nem tudom, a kezdőképernyőn, amikor már felnyitottuk, hogy hol jelenjenek meg az értesítések, ugye a kezdőképernyőnek az elrendezés, hogy hányfajta applikáció hogyan rendeződjön el, tehát mindent be lehet állítani, méreteket. Igazából be lehet például állítani, ami nagyon tetszett, hogy van ugye az alapkijelző színe, tehát mit tudom én, a színes dolgokat azért megjelenítik minden, viszont vannak rá ilyen enyhe effektek, tehát például olyan, hogy mondjuk a kontrasztot kicsit fölemeli, vagy mondjuk telítettséget fölemeli, és ebből van azt hiszem 3-4 fajta variáció, amit beállítunk, hogy legyen egy normál, legyen egy kicsit kontrasztosabb, legyen egy kicsit élénkebb. Én a használom igazából, és tényleg brutál szép színei vannak igazából. Tehát a jelszavak szempontjából itt is nagyon jól meglepődtem, ugyanis amikor először kibontottam, hát gondoltam, arcolvasó biztos van benne, mert hát egy ilyen modern telefonban csak van. De és utána így megnéztem, jobban megnéztem, és akkor így mondom, új lenyomatolvasó, és az oldalán van egyébként, tehát az is nagyon jól működik igazából, és jelszó meg ilyenek simán vannak. Itt közben az akkumulátort nézzük, hogy 3 fajta variáció van, ugye az akkumulátor kimélő, kiegyensúlyozott és a teljesítmény variáció. Ez is brutál jó, és olyan statisztikákat mutat, hogy hol használunk, mit használunk igazából, tehát ez is marha jó igazából. Annyit mondanék én igazából az akkumulátorhoz hozzá, hogy az akkumulátor kimélőt használom igazából, hogy azért nem merüljek annyira, de tényleg nem merülök, tehát brutál sok időt kibír, tehát úgy volt, hogy volt egy komoly, mit tudom, amikor teszteltem, hogy mondjuk hogy megy játékok alatt, mindenféle ilyen programmal, 2 óra kód játékkal igazából nem merült sokat, tehát 90-re fel volt mondjuk töltve, és mondjuk egy 70-60-ra merült be. Magyarul ez azt jelenti, hogy egy 5-6 óra játékot én simán mondanék, hogyha fel van töltve 90-95-re, hogy simán le tudsz vele játszani, persze, hogyha még nem megy mellette más dolog is. A más dolog alatt igazából azt értem, hogy nemrégiben fedeztem fel, hogyha mondjuk csinálok valamit, esetleg videót nézek, vagy feltöltök valamit, vagy bármit, például játszunk, bal oldalon megjelenik egy olyan ikon, igazából egy vonal, ami a kijelzővel azonosul. Hát ez igazából, amit itt láthatok itt a videón is, hogy bal oldalon megjelen egy kis vonal, ez arra szolgál, amikor kihúzzuk, hogy igazából az összes applikációt látjuk. Tehát tudjuk görgetni, egy ilyen kisebb menü megjelenik újonnan, és ha mondjuk elindítjuk mi például a Facebookot, TikTokot, akkor amit mi közben csinálunk, feltételezve, hogyha nem ugyanaz a dolog, mi azt tudjuk csinálni, tehát ilyen 2 az 1-be kombináció, tehát ez brutál modern, és egy kisebb kijelzőn, vagy kisebb részben megjelenik, és mondjuk tudunk Facebookot olvasni, közben meg mondjuk nézzünk egy videót, tehát hogy brutál modern. Közben itt a Google-nek a digitális jólét kisegítő eszközét nézem igazából, ahol igazából méri, hogy mit csinálunk igazából. Tehát én erre szoktam használni, hogy miket mérünk igazából, hogy mennyit játszunk, mennyit dolgozunk, vagy mennyit töltünk az adott applikációval. Valamit itt még volt egy második asztal, amit én azért nem nagyon mutattam így, mert nem igazán érdekelt engemet, annyit kell tudni, hogy amint ilyen 2 felhasználó profilt lehet létrehozni. Tehát mondjuk egyiken van egy munkás, másik meg egy játékos, és akkor át lehet váltogatni, de igazából szerintem teljesen felesleges. Hát most itt van ilyen fiókok szinkronizálás, igazából automatikusan itt fel kéne, hogy mit szeretnénk szinkronizálni, milyen adatokat szeretnénk szinkronizálni, de emellett még rengeteg fajta úgymond kisegítő szolgáltatása van, például a telefonnak az applikációit, vagy talán még az egyéb applikációkat is jelezi egyből nekünk, hogy mit lehet frissíteni, tehát hogy marha jó, hogy napra készek legyenek az applikációink. Tartózkodási hellyel kapcsolatban viszont tök fura, mert ugye meg lehet adni, hogy kiférhet hozzá, igazából az appon belül is majd ugye engedélyezni lehet, viszont az a durva, hogy nincs olyan beállítás, hogy kibe kapcsolod a helyadatot. Ugye ez elég fura, mert minden telefonom, ami eddig volt, kibe tudtam kapcsolni a helyadatot. Na most igazából tök mindegy, mert úgyis lekövet a Google, tehát teljesen felesleges, csak igazából hát képek meghatározásánál meg ilyenkor hasznos tud lenni, de ez igazából kibe se lehet kapcsolni, tehát hogy úgy neki semmi értelme nincsen. Ugye említettem a kodot, hát természetesen ebbe fogunk tesztelni. Igazából annyit szeretnék nektek itt elmondani, hogyha
elkezdetek egy játékot, vagy valamilyen applikációt, vagy appot, akkor egyes helyeknél úgymond fel fogja kínálni ezt a Game Turbo teljesítmény növelést. Na most alapból gondoljátok ezt, hogy ja Isten, most már ürülni fog az aksi, meg minden izé, de nézzétek meg, hogy 60 FPS-re automatikusan feltuningolja az alap, úgymond alap 42 FPS vagy valamennyi helyet. És ha meg bekapcsolod a teljesítményt, akkor ugye még jobban fel úgymond tuningolja, de az már az aksit úgymond viszi azért le. Én beállítom igazából mindig, hogyha felkínálja ezt a módszert, mert tehát tényleg ugyanúgy fogyaszt igazából, mintha simán menne csak a játék, tehát semmi gond nincs ezzel, igazából gyorsítani én simán ajánlom, de ez is, hogy milyen brutál jó funkció, fel tudsz venni például videót, fel tudsz venni például képeket, vagy tudsz készíteni képeket, képernyőképeket, tehát ez is brutál modern igazából. Annyit tennék még hozzá, hogy azért tehát az aksira kell egyértelműen figyelni, tehát hogy ha úgy érzitek, hogy merül, akkor valamit állítsatok ki, vagy szedjétek igazából az adott beállításokat. Ha a kamera beállításokat nézzük, amit itt láttok, akkor rengeteg fajta úgymond szuper képessége van igazából itt is. Először is ott kezdik az egész, hogy van a fő kamerája egy 108 megapixeles kamera. Az brutál teljesítménye van igazából. Tehát a 108 megapixeles kamerának, ha jól tudom, 12.000x 9000 pixel van, tehát az úgy jön ki a 108 millió pixel, jól tudom, vagy igen, tehát úgy jön ki a 108 pixel, jól tudom, és azt kell még tudni, hogy bemegyünk, van egy Pro módja. Ott tudunk mindenféle telítettséget, kontrasztot állítani, illetve effektezni, és a 108 megapixeles kamerát beállítani. Amit itt láttok, igazából majd, az úgymond egy ilyen hosszú expozíció folyamat, ami nagyon alkalmas például a csillagok fényképezésénél, vagy valamilyen meteorakál, vagy valami repülőtárgynak a lefotózására, illetve ilyen neoncsikok például autópályánál, és mondjuk egy metrónál valamilyen gyorsan haladó eszköz. És tényleg be fogom majd vágni, hogyha nem felejtem el, hogy milyen képeket készítettünk. Hát nem voltak úgymond jó fényviszonyok, meg nem nagyon lehetett látni a csillagokat, de tök jól le tudta kapni igazából őket. Rengeteg fajta úgymond képet készítettem, és mindegyik igazából nagyon jól sikerült, ugye attól függ, hogy meddig exponálsz. Itt láthatjátok ugye a Pro módban, hogy lehet mindenféle izót állítani igazából, ha jól tudom, exponálási időt is igazából, hogy mennyire fényerőt lehet állítani. Van rajta egy úgymond egy széles, illetve egy ilyen ultra wide lencse, tehát azon felül is még van, azt is lehet igazából állítgatni. Én a simán alapból a 108 megapixeles kamerát, jól tudom 4:3-as képarányú igazából képeket készítek vele. Én a 16:9-et preferálom, de tehát a 108 sajnos nem tudja a 16:9-et, mert ugye elméletileg úgy van, hogy a 4:3-ból levágja a 16:9-re, így lesz kicsit kevesebb mindig a 4:3-as, vagyis a 16:9-es képnek a mérete. Tehát itt látjátok, hogy mennyi fajta beállítást tudtam igazából csinálni. Ha a videó nem is látszik, hogy mennyire éles meg ilyesmi, be fogom majd szúrni, tényleg, ha nem felejtem el képekként. Bakuja is igazából természetesen van, elég erős, tehát itt is lehet természetesen fényerőt állítani, még az előző telefonomon is észrevettem, hogy lehet állítani, igazából nem csak egyfajta fényereje van. Még azt kell hozzátenni, hogy be lehet állítani a beállításoknál mindenfajta dolgot, például, hogy milyen fajta módon vegye fel a videókat, amik vagy Full HD 30 fps, vagy HD 30 fps lehet, de hát ugye a telefonok általában nem tudnak jó videókat készíteni. Nem mondom, hogy nem ez se, de azért egy fényképezőgép tényleg jobb, vagy egy kamera. Itt megnézitek a képnek a minőségét, akkor majd látni fogjátok, hogy amit mondtam, hogy 12.000x 9000 pixeles, na most itt lett kb. 13 megabájtos képünk, ez nem azért van, mert szar, mert igazából kezdjétek, hogy 30 megabájtos képek is szoktak általában sikerülni, vagy 25 között szokott mozogni, most azért mert például nem volt elég fény, vagy valamilyen fajta beállítás nem volt jó, ezért lett csak igazából ennyi, és mondjuk kevés objektum volt, nem mondjuk egy tájat fotóztunk le. De látjátok az árszöget, az izóját, igazából a helyet is, hogy hol fotóztuk le, a tárolást is, csak azt most nem fogom mutatni, hogy egyébként a telefon külsőleg kinézete egész jó, hát minimalista, viszont nagyon jó felhívalkodó igazából. Hát ezt most jól összeraktuk ezt a két szót, mert igazából a kamerára ránézünk, már tudjuk, hogy ez valószínűleg nem valami szar cucc lehet, és valószínűleg nem valami műgagyi. Azt hittem, hogy súlyosabb lesz, de hála Istennek, ha jól tudom, csak 200 valamennyi gram.
És hál' Istennek nekem nagyobb kezem van, így jobban elfér, viszont azért ez egy nagyobb darab telefon, tehát lehet, hogy ez valakit zavarni fog igazából, hogy ekkora. Hát meg kell szokni, de tényleg videók, minden működik rajta, maximum veszünk hozzá ugye egy tartót, vagy valamit, aminek segítségével igazából majd jobban lehet látni, vagy jobban lehet úgymond megtartani az egész telefont. Nagyon jó funkció még, vagy hát amit beleépítettek, a sztereó hangszóró, ugye jobb és bal oldalon van, kicsit nem ugyanazon a helyen elhelyezkedve, tehát ez is nekem nagyon tetszett, és még a töltőnek a fejének igazából van egy ilyen kis védőfóliája, így vagy védő cucca, így a por nem megy vele meg az egyéb koszok, tehát ez is marha jó funkció. Nos, nagyon szépen köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, remélem, hogy tudtam segíteni, nekem ez a telefon teljesen bevált, ha még van kérdésetek, azt írjátok meg a kommentbe, illetve rengeteg oldalon fenn van róla mindenféle úgymond specifikációs tulajdonság, illetve vélemények, azokat is mindenképpen olvassatok el. Ha tetszett és segítettem, akkor iratkozzatok föl, ha nem, akkor is már segítetek vele, lájkoljátok, illetve osszatok meg ismerőseiteknek, hogyha nekik is egy ilyen telefonra van szükségük. Köszönöm szépen még egyszer, hogy itt voltatok, és találkozunk a következő videóban.